Mosolygos napot neked, újra Pélye válaszol, mégpedig Gombor Péter kérdésére. A célkitűzéseim sajnos nem jók. Általában vannak az álmaim, és vannak a rövidtávú munkaterveim, a heti, illetve a napi. Hogyan jó a célkitűzést elkészíteni napi, heti, vagy akár éves, öt éves szinten? Aztán hogyan illeszem ezt a heti szokásaim közé? Használsz-e valamilyen sablont, programot? Milyen sűrűn ellenőrzöd vissza? Hogyan kell úgy csinálni, hogy az üzleti célok mellett a család, a pihenés, a magánélet is megmaradjon? Hú, ez legalább három kérdés. Szóval nagyon szépen köszönöm, Péter, a kérdést. Figyelj csak ide! Az, hogy tűzöl ki célokat, ez egy szuper dolog. A következő nagy kérdés, amikor az álmokból megvannak a cél, és elég konkrét célokról van szó, akkor hogyan fogod felosztani? Tudod, van ez a nagyon buta vicc, hogy hogyan együnk meg egy nagy elefántot, hát hogy szeletekre fogjuk felvágni. Nálunk a mi rendszerünkben, főként céges célok rendszerében, alapvetően nekünk van egy 5 éves középtávú célunk, ezt lebontjuk egy másfél éves, nagyon konkrét célra, és onnantól a 90 napos, rövidtávú célokkal dolgozunk. Ezeket hívjuk nagy szikláknak. Többek között nézd meg Gino Wickman könyvének, ami hamarosan megjelenik, ami a vállalkozói operációs rendszerről szól, az egyik kulcseleme, hogy legyenek meg ezek a sziklák. Amit mi csinálunk, hogy ezt a 90 napos tervet felosztjuk lényegében heti részcélokra. Minden munkatársról és magamtól is azt kérem, hogy hetente 3 eredmény célt tűzzön ki magának. Tehát pénteken, a következő péntekig, majd utána riportolja, hogy meddig jutott. Ez a 3 pici kis cél hozzásegít, tudod, felszerelt elvinni az elefántot, hogy majd a nagy 90 napos cél, az pedig a 90 napok rendszerben hozzáruljon a másodéves célhoz, az pedig az 5 éves célunkhoz. Ugye a kérdésed az, hogy hogyan illesz ezt a heti szokásait közé. Már adtam egy tippet. Minden héten pénteken, és nagyon fontos, hogy miért pénteken. Pénteken a munkaidő végével tűz ki magadnak a következő hét péntekig. Azért, hogy hétvégén tudjál nyugodtan pihenni, és leginkább, hogy hétfő reggel, az lenne, hogy hol is tartottam pénteken mi? És kb. 11 órára jössz rá, hogy hol tartottál. Ha úgy zárod a hetedet, hogy kiértékeled, megtervezed a következőt, akkor lényegében 8:30-kor, amikor kezdesz, már rögtön tudod, hogy mi az első feladat, amit meg akarsz csinálni. Ennek a háromnak az a kérdése, hogy mi az a top 3 részcél, részeredmény, ami ha semmi más nem csinálsz meg a jövő héten, ezt a 3-at mindenképpen csináld meg. És ez fog vezetni téged. Kitűzöd magadnak a top 3-at, és visszariportolod, hogy meddig jutottál. És ezt vezess be a kollégáidnál is, nálunk is mindenki csinálja. Kérdezed azt, hogy ezt milyen rendszerben, hogyan csináljuk. Úgyhogy van egy Monday nevezetű programunk, ez a Monday-ban lényegében vezetjük, ez egy projektmenedzsment szoftver, ebben vezetjük, megvannak a megfelelő kis templétjeink, és oda tesszük be ezeket a feladatokat, és állandóan tudjuk nézni, az előrehaladást is tudjuk folyamatosan követni. Szóval szuper volt a kérdés, hajrá, innen folytatjuk nem sokára.